Köszönöm ezt a nagyon kis felvezetést. Azt is köszönöm, hogy meghívtatok, és hogy beszélhetek pár percet a munkásságomról, vagy igazából ez az elkezdődő perc az a doktori disszertációmnak egy nagyon vékony kis szelete, és igazából a doktori disszertációm arra fókuszált, vagy így az egész, nem tudom, kutatásom, hogy mindaz, ami minket körülvesz, roma embereket, akármilyen társadalmi valóságok, nyilvánosság, azok gyakorlatilag hogyan befolyásolják a mi identitásunkat. Meg azt néztem, hogy ezek a különböző elnevezések a különböző korszakokban milyen identitást kreáltak most arra a romáknak, és hogy gyakorlatilag az ilyen különböző emancipációs társadalmi mozgalmak, amikről majd beszélni fogok, azok hogyan kapcsolódnak a mostani roma diplomás emberek sikerességeihez, vagy sikeréhez. Tehát így a siker, az emancipációs mozgalom és az identitás kapcsolatait néztem. Azt is hozzá kell tennem, hogy eléggé kritikus a dolgozatom, tehát lehet, hogy néha sértő lesz egy kijelentésem, vagy durvának hangzik, azért most elnézést kérek, de hogy ez inkább tényleg egy társadalmi reflexió, ami egy ilyen, azt néztem, hogy az önnarratíva, mint roma narratíva, és a nem roma társadalmi diskurzus, hogyan, tehát igazából mennyire ütköznek egymással, tehát a roma narratíva és a nem roma társadalmi diskurzusoknak az ellentétjeit néztem, és most megpróbálom megosztani, remélem, hogy bejött. Rendben. Tehát, ahogy említettem, hogy így a különböző roma társadalmi identitásokra fókuszáltam, és az alaphipotézisem az, ahogy mondtam, hogy ugye a cigányokról mindenkinek van valamiféle tudása, vagy bármiféle megfogalmazása, elképzelése, tapasztalata, hogy kik is ők. Viszont a kritikám ebben mégiscsak az, vagy a hipotézisem, hogy a cigányokról íródott mindenféle gondolat, vélemény, attitűdök egészen mostanáig, 21. századi fordulópontjáig gyakorlatilag, ahogy említettem, nem cigány diskurzusokon alapult, és így is termelődött tovább, így jelent meg a tudományos diskurzusokban, és akár a civil jogi aktivizmusokban is. Azt is hipotézisként emelném ki, hogy ezek a beszédek, mint egy kollektív hatásmechanizmus gyakorlatilag folyamatosan újra és újra termelik a cigányokról elképzelt valóságokat vagy identitásokat, és azokat a fizikai társadalmi valóságokat, amikben élünk. És az sem véletlen, hogy ott én zárójelbe raktam a cigány szót, mégpedig azért, mert innentől kezdve én a romát fogom használni. Ez azért, mert én nem használom a cigány szót, ennek is van egy társadalmi, pszichológiai háttere. A cigány szó az a nem roma identitásoknak a cigány megjelölése, a roma az meg gyakorlatilag a roma önidentitásra fókuszál, és az önmegnevezést is mutatja. Említettem, hogy különböző történeti csoportosításokat néztem, hogy a különböző társadalmi korszakokban, korokban hogyan is neveztek minket roma embereket, és hogyan írtak körül minket. Ugye hát a legelső az 1985-ös évekből származik, az ekkori roma megjelölés, ugye ez a kóbor cigány, majd ezután gyakorlatilag egészen a 60-as évekig egy olyan kategória jött be, ami így a társadalmi mobilitásra, mozgásra reflektált inkább, ez a nomád vagy félnomád életmódot mutatta be, és ez alapján kategorizálták a romákat. Egészen ugye az 1962-es évekig azt meg kell jegyezni, hogy például a romáknak
gondolom sokan tudják, cigány igazolványuk volt, és ez alapján is különböztették meg a roma embereket a nem roma emberektől. Szintén ugye az 50-es éveken után jelent meg egy olyan csoport, amit megint csak romáknak hívtak, vagy cigányoknak hívtak, ez a társadalmon kívülálló csoportok, ez is egy csoport elnevezés volt, majd ugye a 61-es párthatározat után gyakorlatilag egy újabb kategorizálást jött létre, a be nem illeszkedettek, a beilleszkedésben lévő és a beilleszkedettek csoportja. Ugye ez a társadalmi asszimilációra és integrációra reflektál, egy ilyen erőltetett társadalmi asszimiláció és integráció indult el, és az alapján gyakorlatilag így különböztették meg a romákat. A 70-es években jelent meg egy úgynevezett sajátos népréteg elnevezés. Ez inkább ilyen kultúra és etnikai vonatkozásban volt értelmezett a romákra, vagy értették a romákra, majd ezután gyakorlatilag a 80-as, 90-es években jelent meg a társadalmi beilleszkedési zavarral küzdők csoportja, ez alatt is többek között a romákat értették, és ugye itt jelent meg legelőször ez a mai napig használatos cigánybűnözők kifejezés. Majd az 1980-as és 2000-es években jelent meg ez a szegénység kultúrája, ami gyakorlatilag összekapcsolta a romák identitását a gazdasági, társadalmi hátterével, de inkább azzal, hogy ők, tehát azt mondták, hogy akik szegények, azok egyben romák is. Igen, ez egészen elment kb. A 2000-es évekig, amíg meg nem jelent ez gyakorlatilag az underclass, ami az osztályon aluli, a társadalmi osztályok rétegződésében nézte a romák identitását, és ott az osztályon aluli elhelyezkedő embereket hívták romáknak, majd hát ugye jött az etnicitás, és akkor ugye elkezdték a rendszerváltás után a romákat etnikumnak nevezni, majd utána jött a hátrányos helyzet, a halmozottan hátrányos helyzet, a felzárkóztatóknak valók, és akkor utána újra megjött visszatérünk erre a nomád cigányra, amit így ilyen nomád cigány reneszánszoknak hívok gyakorlatilag, amikor így mindenki a különböző tehetségkutatók során megmutatta a saját maga, nem tudom, pozitív példáit. Ezeket egyébként őstehetségeknek hívják, vagy hívták, abban egyébként bele se gondoltak, hogy ezzel a megnevezéssel gyakorlatilag így bematricázzák ezeket az embereket, tehát lecigányozzák gyakorlatilag őket nyilvánosan, hogy őstehetségnek hívják őket a tévében. És akkor utána van a legutolsó kategória, ez a napjaink kategóriája, ez a whitewashing, vagy fehérségmosás, amikor mondjuk egy roma értelmiségi embernek teljesen mindegy, hogy ugyanolyan diplomája van, mint egy nem roma értelmiségi embernek, gyakorlatilag mondjuk, ha egy médiában dolgozik valaki, akkor ugyanazzal a diplomával háttérmunkásként tud elhelyezkedni. És az még ugye ebben a legfőbb kritika, hogy gyakorlatilag akárhogy hívjuk ezeket a kategóriákat, etnikumnak, hátrányos helyzetűnek, underclassnak, szegénynek, mindenki tudja, hogy a romákról van szó. Mert hogy amikor azt mondjuk például, hogy az etnikum, akkor senki nem gondol például a pirézekre, mert hogy egyszerűen ez egy ilyen társadalmi beívódás gyakorlatilag. Említettem, hogy ezzel párhuzamban néztem azt, hogy a roma emancipáció és a roma értelmiségé válás gyakorlatilag, mint identitás, hogyan volt összhangban, vagy igen, párhuzamban ezekkel a különböző nem roma társadalmi kategorizációkkal. Ugye azt lehet tudni, hogy az 50-es évek környékén, valamivel előtte indult el ez az egész roma emancipáció, ahol gyakorlatilag különböző kulturális narratíva indult útjának, és ekkor kezdtek el a roma emberek gondolkozni azon, hogy kik is ők valójában, és az ilyen önnarratíva értelmezése ekkor indult el a nyilvánosság számára. A 70-es években a roma mozgalmak, vagy a roma emancipáció gyakorlatilag így
Daróci Ágiék vezetésével elindult, és ők főként arra fókuszáltak, hogy a roma identitás a különböző politikai, társadalmi mozgalmakban hogyan jelenhetett meg, vagy hogyan jelenhet meg. Majd a 90-es években jött egy ilyen polgári középosztályosodás, amikor megjelentek az ügyvédek, a jogászok, és akkor ezt így értelmezték, hogy mégis kik a romák, stb. Majd ugye a 2010-es években jött a legújabb roma értelmiségi generáció, ezek ugye az a mi generációnk gyakorlatilag, amikor így újra gondolják, vagy újra gondoltuk ezt az egész roma identitást, hogy valóban a roma identitás kulturális alapokra helyezhetők-e, vagy mennyiben helyezhető mondjuk nyelvi alapokra ez az egész roma identitás. És akkor hát ez a kritikai reflexió, amikor így megkérdezzük, vagy visszakérdezünk a nem roma, nem tudom, társadalomkutatókra, mozgalmakra, hogy tök jó, hogy rólunk beszélsz, de hogy mikor fogsz velünk is beszélni a mi dolgainkról. És ugye beszéltem arról, hogy ezt mind az identitás koncepciójában néztem, hogy ez a társadalmi háttér hogyan határozza meg gyakorlatilag az identitást, és ugye Teifel és Turner azt mondja az 1970-es, 80-as években, hogy az identitás gyakorlatilag akkor válik teljes és értékei az egyén számára, hogyha az egyén pozitívumként tud tekinteni, mint a személyes, mint pedig a társas identitására. Gyakorlatilag, ha ezek nincsenek meg, az, hogy én pozitívan, vagy bárki pozitívan tud tekinteni az identitás elemeire, az csorbuláshoz vezethet. Tehát, hogy mindezeket a személyes attitűdöket és érzelmeket pozitív értékként kell kezelni. Szintén beszélni kell a kisebbségi identitások láthatóságáról. Itt annyit érdemes ebben a kontextusban most meg kiemelni, hogy a kisebbségi identitások láthatósága az egyéneket, csoportokat körülvevő dinamikus társadalmi mozgások és erők, ilyen különböző hatásmechanizmusok összefüggéseiben érdemes vizsgálni, tehát az, amikor van egy roma kutatás, vagy egy cigány kutatás, hogy az alapján, tehát hogy az alatt miként, hogyan határozzák meg például a romákat, tehát például a 70-es években úgy határozták meg a romákat, hogy cigány az, akit nem cigány közössége cigánynak tart, ergo bementek a kocsmába, az önkormányzatra, és megkérdezték, hogy kik itt a cigányok, mondták, hogy ott a sor végén laknak a cigányok, lementek a kutatók a sor végére, és akkor ott jól megállapították, hogy ők a cigányok, és felvették az adatokat. Azt is érdemes még szóvá tenni, hogy például a Hancock 2010-es kutatása arra reflektál, hogy ők is próbálták górcső alá helyezni, hogy mi is az, hogy roma identitás, és azt állapították meg, hogy igazából a roma identitás, vagy bármely identitás akkor pozitív, akkor reflektív, és akkor értékeltelő, hogyha az konstans, nem megváltoztatható, és egyben fluid jegyekkel is rendelkezik. A munkáikban kiemelik, hogy a fluiditás alatt például azt nézték, hogy a különböző roma mobilitások, területi mobilitások során, vándorlások során hogyan tudtak alkalmazkodni a romák a különböző országok kultúra változásaihoz, ezt hogyan tudták adoptálni, és ugye itt megint csak előkerül a nyelv az, hogy a folyamatosan megújuló társadalmi közegekben a nyelv hogyan tudtam valamennyire megőrizni az eredetiségét. Azt is nézték, hogy ez a vallás és a különböző történelmi asszimilációk hogyan változtatták meg, vagy változtathatják meg a romák identitását, és még ugye fontos itt kiemelni megint csak, hogy vannak ezek a vélt csoportjellemzők, amiket általában a nem roma társadalom értékei alapján határoznak meg a roma emberek számára, ezek az ilyen különböző antropológiai jegyek, nem tudom, barna bőr, nagy orr, színes ruházat, stb.
Érdemes még megemlíteni a személyes és társas identitásokat, ugye ebben a kontextusban, hogyha hazai vizekre evezünk, akkor ugye Neményi rávilágít arra, hogy a személyes és társas identitások gyakorlatilag elválaszthatatlanok egymástól, és ezek nem egymás ellentétei, hanem sokkal inkább kiegészítik egymást, és akkor értelmezhető, hogyha ezeket össze is tudjuk hasonlítani. Bocsi Veronika 2015-ben a romák identitását egyfajta ilyen útkeresésnek is definiálja, és azt mondja, hogy a roma identitás válságnak gyakorlatilag a legfőbb befolyásoló tényezője az alacsony gazdasági és társadalmi helyzet, a társadalmi kirekesztődés és a különféle előítéletek megtapasztalása. Én ugye ezt még kiegészíteném az interszekcionalitással, vagy például a különböző társadalmi nemeknek a helyzetével, tehát hogy egy roma lánynak ugye sokkal nehezebb saját maga roma identitását megélni, mint egy roma fiúnak. Ugye a kritikám szerint a roma emberek egyfajta kényszerített asszimiláción, vagy bármiféle integráláson mentek keresztül, és ez egy ilyen egyben irányított identitáskonstrukciót is eredményez, ami a különböző erőszakos elnyomásoknak a legszélsőségesebb eredményét is engedheti, ami ugye ez az identitás tagadás, vagy az öngyűlölet, és gyakorlatilag ekkor válik láthatóvá az a társadalmi jelenség, amikor a roma ember más kisebbségekhez próbál úgy viszonyulni, mintha az az ő identitása lenne. Itt gondoljunk csak mondjuk az afroamerikaiakra, vagy most a törökökre, vagy az arabokra, mert hogy hát valakihez azért mindig viszonyulni kell. Ugye most, ha a magyar társadalmat nézzük, nem viszonyulhatunk a magyar társadalomhoz, azért, mert a magyar társadalom kirekesztő, ergo nem feltétlenül tudunk pozitívan ahhoz az identitáshoz viszonyulni. Igen. Az is nagyon fontos, vagy egy dilemma, hogy ez a roma identitás, vagy ez mi gyakorlatilag nép, nemzet vagy etnikum vagyunk, és akkor megint csak hoztam 3, nem tudom, radikális példát. Egyik az, hogy Popov szerint ők azt mondják, hogy gyakorlatilag a romák identitása nem egy önmagában izolált entitás, hanem sokkal inkább egy több tényezős társadalmi jelenlét. Ami oké, de még azt is mondják, amely egyszerre viseli a szeparáltság és a nemzeti karakterológia jegyeit. Ergo azt mondják, hogy nekik szükségük a szeparáltság. És hogyha mondjuk ezt mi megkérdőjelezzük, hogy nem, nekünk nem szükségünk a szeparáltság, akkor ugye az a válasz jön, hogy gyakorlatilag ez a szeparáltság, vagy a szeparáltság érzést nekünk kell ahhoz, hogy a saját magunk identitását meg tudjuk teremteni. Ezt ők szenvedésdiskurzusnak hívják, vagy ilyen szeparáltság diskurzusának. Utána Daskahali munkája azt állapítja meg, hogy a romák identitása nem a múlt törekvéseiben keresendők, hanem sokkal inkább a tetten érhető jelen közösségi folyamataiban, ami megint csak rendben lenne, de ő azt is mondja, hogy amely főként a különbségek és a különbségek megélésén alapszik. Tehát attól roma egy roma, hogy a különbségeken keresztül tudja meghatározni a saját maga identitásait, ami a különbség itt a negatív dolgokra gondol, a szeparáltságokra. Tony munkájában megint csak egy kritikai hangvételt vesz, azt mondja, hogy a romák területi elhelyezkedésüktől függetlenül egy egységes nemzeti vagy akár etnikai hovatartozást igazából nem tudnak mutatni. Annak ellenére, hogy mondjuk beszélik a nyelvet, vagy van egy közös identitástudat. A napjaink legáltalánosabb identitás meghatározása a romákra az az etnikum. Én ezt nem fogadom el, ezt egyértelműen ki tudom jelenteni, meg is tudom indokolni, hogy miért. Smith és Inger ugye azt mondja, hogy az etnikum egy olyan közösség, amely rendelkezik a közös eredet tudatával, nevével, kultúrájával, történelmi tapasztalatokkal és egy elképzelt hazafogalmával. Azt is mondják, hogy az etnikai identitás, stabilitás 3 komponens szükséges, ugye az önazonosítás,
vagy fontossága, a kategorizáció, valamint a közös kulturális, nyelvi és vallási szokásrend, ami teljesen rendben van. Csak az a baj, hogy Magyarországon ezt rosszul értelmezték annak idején, mert ezt összemosták gyakorlatilag a szegénység diskurzusával. Tehát tök jó lenne, hogyha ezt az etnikum fogalmat pozitívumként tudnák értelmezni a társadalomtudományban az emberek a romákra. Ez teljesen rendben van, ez az etnikum leírás. De a legnagyobb baj, hogy ez az egész koncepció gyakorlatilag össze lett mosva egy társadalmi, gazdasági és politikai koncepcióval, ami gyakorlatilag a romákat nevezte meg, vagy nevezi meg. És akkor még két kritikát kiemelnék és befejezném. Ugye Veres meglátása szerint ez a gyakori az etnikai csoportok esetében az úgynevezett negatív identitások, amit nagyon sok ember, vagy próbál egy ilyen erőltetett asszimilációval gyakorlatilag kifehéríteni. Másik ilyen pontom, hogy a kisebbségben élő egyének, csoportok úgy tekintenek a többség tagjaira, mint akihez alkalmazkodnia kell, és gyakorlatilag ez megteremti egyben az alá- és fölé rendeltségi viszonyokat az úgynevezett többség és kisebbségi társadalmi viszonyokban. És a harmadik befejező kritikám egyben, ez az önalávetés elmélete, amit ugye Josznak a nevéhez köthetünk, ez a hamis tudat, ami ugye gyakorlatilag azt mondja, ez az önalávetés elmélete, hogy egy kisebbségben lévő ember mindig úgy viselkedik, ahogy azt a többségi társadalom tagjai elvárják. Ergo, annak érdekében, mert azt gondoljuk, hogy úgy kell viselkednünk, hogy mi vagyunk a jó romák, úgy fogunk viselkedni, ahogy a nem romák elvárják ezt tőlünk. És még egy ilyen provokatív, hogy ez a cigány versus romani, megint csak visszatérnék erre, hogy az én megfogalmazásomban a cigány az teljesen rendben van akkor, hogyha a nem romák beszélnek romákról, ez az ő elnevezésük a romákra, viszont a roma az meg inkább egy ilyen önnarratívára fókuszál. Ennyi lett volna, és köszönöm a figyelmet.